Ebben a részben egy A-alaphangú, oktávhúrok nélküli műanyag húrozású hangszert húrozok fel. Mint általában a húros hangszereknél, gitár, hegedű, lant, a húrok a mély húroktól a magas húrokig ilyen irányba követik egymást. A húrozásnál azonban a sorrend a vastag húrtól a vékonyabb húrig, illetve a vékony húrtól a vastagabb húrig tart. Ez azért fontos, hogy a kulcsszekrényben a húrok ne keresztezzék egymást. Első körben az első 4 kulcsról tekerjük le a húrokat. Azért fontos, hogy csak az első 4-jel kezdjünk, hogy a húrláb ne mozduljon el. A többi húr tartja a húrlábat, így nem kell gondolkodnunk, hogy hol is volt eredetileg. Miután letekertük a húrokat, kivesszük hátul, miután leszedtük a húrokat, ilyenkor lehetőségünk nyílik letisztítani a hangszert, hiszen hozzáférünk a fogólaphoz, nyerekhez, húrlábhoz, és egy-két fogás most bemutatok, hogy csinálom én. A fogólap, illetve a test tisztításához én folt benzint alkalmazok. Van, aki alkohollal törli át a hangszerét, van, aki nedves ronggyal, mindegyik jó. Mindenképpen célszerű konzultálni a készítővel, hogy milyen anyaggal tisztítsuk a hangszert. Igen, ez egy zokni, ez egy régi zoknim. Ez azért jó, mert bele tudok bújni, és szépen, kesztyűs kézzel lehet bánni a hangszerrel. Először a fogólapot tisztítom át. Finoman, ne jöjjön le a lak. Aztán nagyon finoman a testet is, a rárakódott izzadságok miatt, illetve a húrok által okozott rézszínű oxidáció miatt. Szépen áttörölgetem, koptatót is. A következő karbantartási fogásunk az, hogy minden pontot, ahol érintkezik a húr a hangszerrel, átkenjük a lehető legpuhább grafitceruzával. Én speciál 10B-s grafitceruzát használok. Erre azért van szükség, hogy a lehető legjobban csúszson a húr, miközben hangoljuk. Miután begrafitoztuk a nyerget, illetve a húrlábat, következnek a kulcsok karbantartása. Kiveszem a kulcsot. Fontos, hogy a kulcs jól csúszson, illetve jól tapadjon is egyben. Ehhez kétféle eszközt fogunk használni. Kell hozzá egy szappan, egy száraz szappan, illetve egy kréta. A kulcs szappanozásánál megkeressük azt a jól látható fényes pontot, ahol a kulcsszekrénnyel érintkezik a kulcs maga, és fogjuk, és egy kicsit beszappanozzuk. Miután meg vagyunk a szappanozással, betesszük a helyére, és mivel kónuszos furattal van dolgunk, érdemes befele nyomni, miközben forgatjuk a kulcsot. Ezzel egyenlően eloszlatjuk a szappant, amit fölkentünk a kulcsra. Miután eloszlattuk, újra kivesszük, és krétával szinte csak rárajzolok azokra a pontokra, ahol az előbb beszappanoztuk. Ebből sem kell sok.
majd visszatesszük, és az előző mozdulatot megismételjük, eloszlatjuk. Ugyanezt a mozdulatsort megcsináljuk az összes többi kulccsal is. Tehát először a húrlábnál rögzítjük a húrt, van a két lyukas megoldás, mint láthatjuk, és van az egy lyukas megoldás. Ezen a húrozáson az egy lyukas megoldást mutatom meg. Először a hozzám közelebb eső lyukba beteszem a húrt, húzok rajta egy nagyot, megtöröm, csinálok egy hurkot, amit megtörök, ez így fog kinézni, behelyezem, és fontos, hogy ebbe a keletkezett nagyobb hurokba átdugjam ezt a kiálló részt, és meghúzzam a hangszert. Fontos, hogy a hurok a húrtartóláb másik oldalán legyen, így egy önmagát tudja szorítani, így egy önszorító mechanizmus keletkezik, és így biztosan nem fog kicsúszni a hangolás során. Mekkorát hagyjunk, mennyit vágjunk le. Én általában, mivel a legelső kulcsba fogom betenni a húrt, én általában plusz egy kulcsnyit szoktam ráhagyni, és itt szoktam levágni. Ezt meg is teszem, tehát a második kulcsnál fogom levágni a húrt. Az se jó, ha túl sokat, az se jó, ha túl keveset hagyunk. Ennyi elég lesz. A méretre vágott húrt befűzöm a kulcsba. És általában egy plusz hurokkal megerősítjük a húrt, hogy ne csúszson ki semmiképp. És fontos, hogy a kulcsszekrény oldala felé tekerjük a húrt. És így érjük el, hogy ne keresztezzék egymást a húrok. És mivel kónuszos a furat, ezért folyamatosan befele nyomjuk tekerés közben a kulcsot. Miután már feszes a húr, megigazítjuk a húrlábnál, hogy feszes legyen. Kicsit megtépkedjük. És hagyjuk pihenni, majd később, amikor már az összes húr fönt van, akkor foglalkozunk a hangolásával. Következő húrt felteszem, és így tovább. Föltettük az első 4 húrt, most ugyanez megtörténik a következő 4 húrral is. Mindent megcsinálok ugyanúgy, letekerem, letisztítom, kulcs, grafit, és felteszem a húrokat. Tehát, mint már korábban említettem, a következő 4 húrnál a legmagasabb húrtól kezdjük a felrakást.
A legmagasabb húron viszont nincsen sodrat, ezért egy picit máshogy kell feltenni, mint az eddigi, mint a többi sodrott húrt. Ennek következő a módja. Ezt már a 2 húros rendszerben fogom megmutatni. Bedugom alul, majd fölül a felső lyukban visszateszem. Itt hagyok egy hurkot, majd visszakanyarítom, és az itt keletkezett hurokba egyszer átdugom, majd még egyszer átdugom. Ez a biztos. Legalább 2-szer átdugni. Igen, itt a húrlábat helyre igazítjuk. Ha szükséges. Itt a műanyag húrnál egy kicsit többet szoktam ráhagyni. Mondjuk 2 húrnyit. És én úgy szoktam, hogy itt a végén, miután levágtam, lehet előtte is természetesen, így kötök rajta egyet, és kötök rajta még egyet. Biztosan biztos. Semmi esetre se ugorjon ki. Tehát duplán bekötöm. Meghúzom, és mehet is a tekerés. Ugyanúgy, ahogy eddig. Itt már nem kell plusz biztonsági hurkot csinálni, hiszen azt megkötöttük kézzel.